Bácsi, miért voltak olyan sokáig itt? Magyarország harmadik leghátrányosabb helyzetű faluja ez. És melyik az első? Furta. Ja, azért van első helyzet, mert itt nem voltak még. Hát itt nem voltak. A harmadik a top listán told. Itt vannak ezek a sok receptek. Nem tudom kiváltani, egyen meg a drága szívedet. Én itt lakok 40 éve. Én meg a tanácsra nem szóltam segélyni. De nem is akarom. Én nem volnám ilyen beteg a gyerekem, én nem is mennék senkiről. Mert eltartom a családomat. Emi, figyeljen csak ide. De mitől félt? Na akkor mondja ki, hogy mitől félt. Azért, hogy nem mondja már. Babának ilyen lyukok vannak a hasába. Hát egy félszíve van neki. Én nem látom olyan embert, akinek félszíve van. Keresztellek én téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen. Le van szakadva, az egész pal el van ázva hátul. Laci, Tudom. a hivatalnak annyi pénze nincsen, hogy a számlákat ki tudja fizetni, semmit. Megfogadnám magam, akár még hállat kinézek, beködök a zsánikébe, lesz, ami lesz. Hát megcsinálunk valamit. Kigondozunk egy családot, és akkor a társadalmi környezet, a szokások, az élet, az valahol mindig visszaveti. Hova szeretnél menni? Elinnen. De hova? Te nem szeretek itt lenni, nem is fogok.